idén ősszel, 2024. szeptember 1-én utaztam ki Iowa Citybe, az IWP, vagyis az International Writing Program meghívására, és egy fantasztikus élmény volt ez. Talán mondhatom, hogy Amerikának, meg lehet, hogy az egész világnak is az egyik legfontosabb vagy elismertebb íróprogramja. 1967-től hívják így, lehet, hogy meg korábban is létezett, de alapvetően ez a program 67-től létezik, és 160 országból több mint 1600 író-alkotó vett már részt rajta, és mi is idén 32-en voltunk 28 különböző országból, tehát egy nagyon széles spektrumról válogatnak. Ez egy 2,5 hónapos ösztöndíj, ami Iowa Cityben zajlik, és Iowa City egy olyan város, ami az egyetem köré épült, ez egy egyetemváros, és ilyen értelemben ez egy nagyon szoros kapcsolatot jelent az egyetem és az íróprogram között. Hát végül is az egyetem keretein belül zajlik az íróprogram. Hát tényleg fantasztikus élmény volt, és egy nagyon kényelmes hotelszobát kaptam, ahol 2,5 hónapig laktam, és írtam, és fordítottam, és olvastam. Számos híres magyar író járt ezen a programon. Nemes Nagy Ágnes az egyik leghíresebb, de Petri György is megfordult itt, Gergely Ágnes, G. István László, sokan egyébként az én korosztályomból Krusovszky Dénes volt már, Tóth Kinga, tehát azért számos más író is részt vett már ebben a programban, de hát nagyon nagy amerikai nevek is voltak itt, tehát a Paul Austertől kezdve a Kurt Vonneguten át, John Ashberyig tényleg sokan megfordultak itt, és emiatt azért ez egy nagyon nagy megtiszteltetés az ő nyomdokaikba lépni valamelyest. Ezt a programot én már legalább nem tudom 10-15 éve figyelem, vagy tudok a létezéséről. Tényleg hogy az ember mondjuk néz amerikai sorozatokat, vagy nem tudom, akkor abban ennek a programnak a neve ez újra és újra fölmerül, mert hogy az amerikai írótársadalomban is ez egy ilyen fontos állomás. Ők is szeretnének bejutni. Egyébként néha az jutott eszembe, hogy lehet, hogy könnyebb nemzetközi vagy külföldi szerzőként bejutni, mint amerikaiként, mert hogy ott is egy ilyen hihetetlen nagy túljelentkezés van erre. Úgyhogy igen, ez régóta volt egy álmom, hogy oda kijussak. Nagyon sűrű volt a program, és amikor először megérkeztem, akkor kicsit meg is ijedtem, hogy túl sok programot zsúfoltak be a naptárunkba. De aztán kiderült, hogy ez nem így van, mert hogy egyedül voltam, és hogy ez jó volt, hogy valami szervezte ott az életet. És hétfőnként volt egy egyetemi óra az Iowai Egyetemen, amit Christopher Merrill költő, író, tanár, az IWP-nek az egyik kitalálója, főszervezője tartott. Ezt úgy hívták, hogy International Literature Today, ami a nemzetközi irodalommal foglalkozott, és minket, írókat hívott meg, hogy tartsunk órát. Tehát ez úgy nézett ki, hogy minden hétfőn 2-3 író egy ilyen 1,5 órás óra keretében mesélt a saját hazájáról, az ő munkájáról, az irodalmi hagyományról, az ebben elfoglalt helyéről, és így egymást is megismertük, illetve a diákok is megismertek minket, és aztán pedig a diákok előre készülhettek, és kérdéseket tettek föl nekünk, amiket mi megválaszoltunk az óra végén. Tehát volt egy ilyen interaktív része is a dolognak. Ez volt hétfőnként, volt egy minden pénteken délután, azt hiszem 2:30-tól egy fordító workshop. Ez a nagyon híres Samba House-ban volt, ami az Iowai íróprogramnak az egyik ilyen ikonikus helyszíne, ez egy ilyen faoszlopos verandás régi ház. Van egy hinta a verandán, és ez is egy ilyen nagyon híres hinta, sokan ültek már ebben a hintában, és akkor ott voltak felolvasások is, meg ez a fordító workshop, és akkor ez úgy nézett ki. Én nem voltam benne a fordító workshopban, de egy-két alkalommal részt vettem, és
Tehát összesorsoltak diákokat az egyetem fordító, megint csak a Masters programjából, vagy MFA programjából a közülünk szerzőkkel. És akkor az ő műveikkel foglalkoztak a diákok, és akkor órára megbeszélték ezeket a szövegeket, hogy hogyan érdemes őket lefordítani. És aztán ennek is a végén volt egy ilyen nagy felolvasás. Voltak csütörtökönként panelbeszélgetések, ezek sokszor ilyen társadalmi politikai kérdésekről szóltak, demokrácia és írás. Ezek alapvetően egy ilyen, inkább egy ilyen társadalmi, szociális, politikai kontextusban zajlottak, és itt is kiültettek, nem tudom, talán 4 írót, és írhattak előre egy ilyen beszédet, egy ilyen 7-8 perces kis beszédet, amit ott előadtak, és aztán a nézőközönség, ami meglehetősen számos volt, tehát hogy számomra meglepő volt az, hogy mindig tele volt, és a helyiek, az iowaiak is tökre érdeklődtek, meg egy csomóan jöttek, ők tehettek fel aztán kérdéseket, és akkor megint volt egy ilyen Q&A interaktív része a dolognak. Talán számomra az egyik legemlékezetesebb dolog, ez a vasárnap délutánonként a felolvasás, a nagy felolvasás, ami a Prairie Lights nevű független könyvesboltban történt, és ott minden vasárnap 2 író a nemzetközi íróprogramból, a mi programunkból, illetve egy MFA student olvasott föl. És akkor ilyen értelemben megint csak a diákokkal is közösen ott lehetett vegyülni, meg beszélgetni velük, meg nem tudom, és ez egy ilyen mindenkinek körülbelül fél órája volt felolvasni, és akkor ez egy ilyen másfél órás masszív felolvasás sorozat volt, és talán nekem ez koronázta meg talán az egészet, mert mégiscsak az ember, ha író, akkor meg akarja mutatni a műveit, vagy nem tudom, és akkor így ez volt talán a legizgalmasabb. Ez a hely, a Prairie Lights, azért különleges, mert egy nagyon régi hely, nagyon régóta zajlanak itt a felolvasások, és hát komoly nevek olvastak itt föl, és akkor megint csak egy ilyen nagyon megtisztelő érzés ott lenni és felolvasni. Különbségeket tekintve a magyar és az amerikai egyetemi oktatás között, nyilván ez egy nagyon tág téma, meg nem is akarnék belemenni, mert nem értek hozzá eléggé, de amit én tapasztaltam, az például az, hogy itt Iowában van egy nagyon komolyan vett íróképzés. Tehát egyszerűen ez a fiction, a non-fiction, a creative non-fiction, a fordítás, ezek mind-mind külön programok gyakorlatilag, és tehát ez egy létező karrier Amerikában. Nem utolsó sorban például mondjuk a fordító is, mert hogy ez egy akkora nyelv és egy akkora piac, hogy oda tényleg, tehát angolra érdemes fordítani, mert akkor, hogyha az ember megcsíp egy jó, nem tudom, orosz vagy kelet-európai, ukrán, vagy nem tudom, bármilyen szerzőt, és azt lefordítja, akkor annak van piaca, tehát érdemes ezzel foglalkozni, és ez látszik, hogy ők nagyon komolyan veszik ezt. És hogy ez teljesen le van választva például az összehasonlító irodalomtudományról, tehát mindenféle teóriáról. Szóval ez egy nagyon praktikus képzés, ami tehát egy gyakorlati képzést kell elképzelni, ahol a szakmának a fortéjait, a csinyát, bínyát, konkrétan az írásnak a technikáját tanulják a diákok, és nem annyira az elméletet, vagy nem annyira, biztos, hogy azt is valamennyire, de nem elsősorban. Tehát ilyen szempontból mondjuk a magyar oktatási rendszer, ami elég elméletközpontú, én nem mondom, hogy az egyik jobb, vagy másik jobb, nincs ilyen értelemben értékítéletem, de az biztos, hogy más. Tehát, hogy praktikusabb az amerikai. Hát igen, az egyik nagy megmérettetés az, hogy az ember angolul olvassa föl a verseket, amiket magyarul írt. Ehhez ugye szükség van a fordításra. Egyik lehetőség volt az, hogy akkor belépni ebbe a fordító workshopba. Nekem erre azért nem volt szükségem, mert én dolgozom már fordítókkal itt Magyarországon, akik szintén egyébként anyanyelvi fordítók, tehát Angliából vagy Amerikából származnak. Először Baconi Márkkal dolgoztam együtt, aztán Anna Bentleyvel, és most pedig Chris Herberttel dolgoztam legutóbb. És velük nagyon jól lehetett online dolgozni, tehát én úgy készültem erre a felolvasásra, hogy hetekkel előtte kiválogattam a szövegeket, hogy miket akarok olvasni, és akkor ezeknek egy része már le volt fordítva, és a többit pedig közösen online fordítottuk a fordítóimmal. Tehát ez egy komoly, intenzív munka volt, illetve Amerikába érve valahogy nyilván az embert elragadja ez a hangulat, meg nem tudom, meg hát ott nagyon
tehát nézni a híreket, meg a tévét, szóval egészen elképesztően más az a kultúra. Én egyébként sokszor jártam már Amerikában, ez nem volt annyira meglepő, én nagyjából tisztában voltam vele, de azért 2,5 hónap az masszív ebből a kultúrsokból, és akkor ez így megragadott engem, és ott írtam 4 verset már eleve angolul. És akkor ezeket is egy picit átnézettem a fordítóimmal, ahol tudom én, valahol ott egy kicsit sántított, akkor kijavítottuk, de azért alapvetően szerencsére elég jól beszélek, és akkor így sikerült ezeket a szövegeket megírni, és akkor ezeket is felolvastam, vagy előadtam, ezek is így elég jól működtek. Úgyhogy ez is egy nagy löketet ad, hogy működnek a szövegek angolul, mondjuk. A Prairie Lights könyvesboltban a felolvasás, az szerintem nagyon jól sikerült. Én azt vettem észre, hogy nagyon jól fogadták, ott többen utána odajöttek gratulálni, kérdezték, hogy ezt már publikáltam-e valahol, mondtam, hogy még nem, akkor tettek ajánlatokat. Azóta a Massachusetts Review-ban le is jött néhány versem. Az nekem egy nagy megkönnyebbülés volt, meg egy ilyen jó érzés, hogy akkor nem volt felesleges készülni rá ennyit. Elég sok tervvel jöttem haza, mert hogy amíg kint voltam, addig beadtam egy pályázatot egy ilyen kis könyvre, tehát hogy én szeretnék egy könyvet megjelentetni angol nyelven Amerikában. Ez egy ilyen chapbook pályázat volt, erre beadtam, majd kiderül, hogy sikerül-e, egyáltalán nem biztos, mert nagyon-nagyon sokan pályáznak ezekre. Tervezek továbbra is publikálni, tehát hogy majd több újságnak is szeretnék küldeni még szövegeket. És hát nem tudom, hogy a jövőben, ez tényleg attól függ, hogy mennyire működnek ezek a szövegek, mennyire foglalkoznak vele kint. Nyilván szívesen mennék még akár residency programokra, vagy felolvasásra, vagy nem tudom, de azért ezek elég hiú ábrándok, szóval nagyon sokan próbálkoznak ugyanezzel, úgyhogy sok tehetséges ember van. Itt a programon belül is azért rengeteg nagyon tehetséges ember volt. Szóval a program folyamán több jó barátot is szereztem, talán ez a legelső, ami eszembe jut, hogy volt egy nagyon kedves indiai származású szerző, Tabish Kair, aki egyébként régóta publikál az amerikai irodalmi életben, és akkor ő például tök sokat segített, meg szóval ő egy kicsit így mentorált engem, vagy nem tudom, ez nagyon jól esett, meg nagyon kedves volt. Japánokkal nagyon jóba lettem, Okamoto Kei Okamoto nevű költővel például. Tehát, hogy ők is egyébként csinálnak Tokióban egy ilyen residency programot, és akkor még akár azon is gondolkodtam, hogy tök jó lenne megnézni Japánt ilyen szemmel is. De hogy alapvetően azt tapasztaltam, hogy ez, hogy így komolyan vannak véve a dolgok, és ez jó lesz közembernek, hogy valahol megérkezik, és akkor így tényleg az van, amit ígérnek, vagy akár még több is, hogy így nagyon sok programot szervezek, nagyon sok lehetőséget adnak. Felolvastam verseimet az Iowai rádióban például, voltam Chicagóban, a Chicago Art Institute-ban előadást tartani. Tehát, hogy tényleg nagyon-nagyon sok lehetőség volt, amit adtak, és ha az ember ezzel tudott élni, akkor remélhetőleg ebből lehet valami, nem tudom. De mondom, tehát ezeket az ábrándokat szerintem érdemes ilyen nagyvonalúan kezelni, mert hogy ki tudja, de ilyen, így azt hiszem, hogy a lehetőségek azok megvannak.